az Athletic Bilbao futballistái kupameccset egyáltalán a Barcelona ellen. 33 éve. Raúl García terül el. Természetesen nem történt semmi, a háttérben viszont Umtiti esett össze. Suárez hozza a labdát, és rúgja Messinek. Elcsúszott a labda Balenciaga lába alatt mellett. Szöglet lesz. Még a másik kapunál történt valami, Umtiti veri a földet. Nagyon komoly fájdalmai vannak. Ter Stegen abszolút magán kívül hívja az orvost. Az ő kiáltását, Ter Stegenét hallhattuk, reméljük, hogy nincsen komoly baj. De hát amikor egy játékos így összeesik, akkor azért arra lehet gyanakodni, hogy nem biztos, hogy színészkedik, és most is látjuk Umtiti lábának mozgásából, hogy itt valami komoly történetet, lehet, hogy a nyelvét nyelte le. Szörnyű hangok jönnek onnan. Iniesta és Jordi Alba is aggodalmaskodva figyel. Most már Ter Stegen megnyugodott. Aduriz odaütött. Bizony, és ráadásul pontosan az Ádám Csutkát ütötte meg, vagy annak környékét. Ez bizony nagyon csúnya volt, és még azon sem csodálkoznék, hogyha ezért jönne valami eltiltás utólag. Abszolút szándékos mozdulat, ott látjuk. Nyilván a levegővétel eset után a nehezére Umtitinek. Itt a tettes. Umtiti pedig még mindig nincsen jól. A szerencsére nincs nagy baj. A játékvezetőt hívná oda. Nyilván el akarja mondani, hogy Aduriz megütötte. Ez egy végtelenül sportszerűtlen megmozdulás volt, még akkor is, hogyha nyilvánvaló, hogy nem lehetett szándék az ilyen szintű fájdalom, vagy esetleg sérülés okozás, esetleg tekintélyteremtés, nagyobb hely biztosítása támadó munkájához, ezek fordulhattak meg a fejében, de